A Szirma besenyőben hamarosan épülő új Mercedes szalon látványtervei már elkészültek. A modern német mintára tervezett üvegpalotát a tervek szerint már jövőre elkezdik építeni. Ez a szalon nem csak nagyobb és újabb lesz a jelenleginél, hanem egy teljesen új rendszer is működik majd benne. Balog József, az MBM Kft. Ügyvezető igazgatója szólt arról, hogy hamarosan a 35 fős dolgozói létszám 40-re emelkedik majd, amire a vásárlók megnövekedett igényei miatt volt szükség. Ez az épület nem csak a nagyságában lesz eltérő a jelenlegitől, hanem a felszereltségében is, ugyanis ez egy mondhatni automatizált, digitális világgal felszerelt épület lesz, amit nem csak az értékesítők vagy a szervizben dolgozó kollégák fognak kihasználni, hanem az ügyfelek is, ugyanis egy automata irányító rendszer fogja az ügyfeleket az épületen belül eligazítani. Az autók mellett nem lesznek értékesítői állomások, tehát az embernek az első benyomása az lesz, hogy ez egy nem hétköznapi autószalon, inkább a múzeumra vagy egy autómúzeumra hasonlító beltere lesz az épületnek. Soha nem láttunk még ilyet korábban. Szirmabesenyőben vagyunk, de nem Szirmabesenyő vásárol elsősorban. Nyilván a régióról nagyon sokan azt hiszik, hogy nincsen fizetőképes kereslet az ilyen értékű prémium kategóriás autókra és a szervízre. Mi ezt megcáfolhatjuk erősen. Ma a megyei városok közül mi a negyedik legtöbbet értékesítő Mercedes autószalon vagyunk Magyarországon, ami szerintem meglepő számunkra is az egyébként. A nagyközség első embere hangsúlyozta azt, hogy 2016-ban települt be a község ipari parkjába az MBM Kft., akik azóta folyamatosan fejlődtek. Hozzátette, hogy a cég kinőtte a jelenlegi helyét, ezért döntöttek úgy, hogy szükség van egy új létesítmény építésére. Elhangzott az is, hogy ebben a régióban is szükség van a prémium kategóriájú személygépjárműveket forgalmazó vállalkozásokra, hiszen itt is van rá fizetőképes kereslet és igény is. Szirmabesenyő azt gondolom az elmúlt 3-4 évben példátlan fejlődés produkált, úgy a gazdaságát tekintve, mint ahogy maga a település fejlesztés itt lezajlott az elmúlt években. Ennek a fejlődésnek az egyik jele az, hogy a Mercedes szalon az kinőtte magát gyakorlatilag, az MBM Autó Kft., amelyik ezt üzemelteti, gyakorlatilag lépéskényszerbe került, mondhatom azt. Egyszer nem tudnak bővülni a saját telephelyükön, és úgy döntöttek, hogy itt Szirmabesenyőben egy 1,6 hektáros területnek a megvásárlásával egy teljesen új szalont építenek, ami egy német mintájú, a Mercedes gyár által ajánlott high-tech üvegpalota lesz gyakorlatilag. Egy emeletes épületet kell majd elképzelni. Nyilván ennek a projektnek lesz valamennyi munkahelyteremtési vonzata is, tehát bővülni fognak, és új álláshelyek jönnek létre a régióban ezáltal. Másrészt pedig hát nyilván egy nagyobb autószalon az értékesítésben is meg fog mutatkozni, nagyobb árbevételt, és ezáltal a községnek nagyobb adóbevételt fog jelenteni. Szirmabesenyő polgármestere hangsúlyozta azt, hogy az önkormányzatnak nagyon jó a kapcsolata az autószalonok tulajdonosaival. Az MBM Kft. Anyagilag is támogatja a nagyobb rendezvények megvalósulását, és a sportra is áldoznak az adóforintjaikból. A polgármester szerint a cég nem csak munkahelyeket teremt, hanem a nagyközséget anyagilag is támogatja. Mondhatom azt, hogy napi szintű a kapcsolat, és szinte már-már baráti. Tehát gyakorlatilag bármilyen apró cseprő kéréssel fordult hozzánk a szalon, akkor mindig igyekeztünk nekik segíteni. Támogatják a helyi sportéletet, TAU támogatást nyújtanak, most éppen egy élőfüves nagypálya építési programhoz is nyújtanak TAU támogatást, részt vesznek a helyi rendezvényeken. A sajtótájékoztatón elhangzott az, hogy a 16 000 négyzetméteres telket már megvásárolták, amely kétszer olyan nagy, mint a jelenlegi szalon. Balog József elmondta azt, hogy nagyon örülnek annak, hogy tavaly megkapták az ügyfél elégedettségi díjat, amelyre nagyon büszkék. A Mercedes szalonban kialakítanak majd pihenőszobát, gyermekmegőrzőt és ügyfélvárót is, azért, hogy a prémium kategóriás személyautókat vásárlók igényeinek megfeleljenek.